Hatalmas bográcsban főtt a babgulyás, több mint 120 főnek készült belőle ebéd a Murgán megrendezett majálison. Tolna megye legkisebb települése ezen a napon benépesült. A 60 főt számláló községbe Tolnáról érkeztek vendégek, mégpedig a vándorló szépkorúak baráti körének tagjai. Ez már a harmadik alkalom, hogy itt töltik az ünnepet, közös főzéssel, színes programokkal, zenével és tánccal. Felk Márton, Murga polgármestere elmondta, örül a kapcsolatnak a tolnai nyugdíjas csoporttal, hiszen ezek az alkalmak kicsit felpezsdítik az amúgy csendes falu közösségi életét. Az elmúlt két évben a pandémia miatt nem lehetett május 1-i rendezvényt szervezni. 2019-ben volt, amikor a május 1-ét szerveztük, mivel mi kis település vagyunk, így általában az emberek azok a környező településre, a falu lakója környező településre szoktak elmenni, majálisozni. Közben jött egy olyan kapcsolatunk a tolnai vándorló szépkorúak csoportjával, hogy közösen próbáltunk majálist szervezni, ami 2019-ben meg is történt. Minden évben próbáltuk ugye szervezni, de hát közben szólt ez a járványhelyzet, így sajnos nem sikerült. Az idei évben viszont nagy örömömre megint össze tudtunk jönni. Eljöttek a vándorló szépkorúak, akik fellépnek, műsort is adnak, illetve hát a falu lakossága is itt részt tud venni egy ilyen rendezvényen. Kora reggel óta nagy volt a sürgésforgás a művelődési ház előtti területen. A felállított sátor alatt már a reggeli lángost fogyasztották a résztvevők, mindenki örömmel jött el a rendezvényre. Hogy érzik magukat? Nagyon jó, nagyon kiváló a lángos. Minden évben itt vagyunk. Jó. Most már sokat szorra. Egész napra tervezik? Igen. Estélig. Mit várnak a legjobban itt a nap folyamán? Hát mindenféle műsor. Valakit, ami fölvíz itt bennünket. Mi vagyunk a murgai csapat, mi leszünk, és Barna Maci néven indulunk. És a családommal jöttem, nagyon örülök ennek a rendezvénynek. Jó a műsor, lesznek ugye darts verseny, különböző versenyek, legjobban azért is jöttünk. A legjobban az ügyességi versenyek azok, amik érdekelnek bennünket. És reméljük, hogy jó lesz, jól fogjuk magunkat érezni, már most jól érezzük magunkat, úgyhogy jó ez a program nagyon. Jó egy kicsit kimozdulni, tehát eléggé zárt közösség ez, úgyhogy jó, hogyha vannak ilyen műsorok, és az emberek egy kicsit ki tudnak kapcsolni, így a hétköznapokból ki tudnak egy kicsit zökkenni. Úgyhogy én jó ötletnek tartom. Mint a vidékiek, tényleg egy kicsit összekovácsolódunk, megismerünk új embereket, tehát ez nagyon jó. Igen, nagyon jó ötlet. Palotás Györgyi nemrég csatlakozott a Vándorló Szépkorúak Társaságához, pont az ilyen jellegű programok miatt, hiszen a tolnai nyugdíjasok sosem unatkoznak, mindig kitalálnak valamit, amiben megszínesítik a mindennapjaikat. Nagyon-nagyon-nagyon sok olyan programról hallottam a Vándorló Szépkorúakkal kapcsolatosan, ahol úgy gondoltam, hogy én olyan nagyon szeretnék részt venni. Közelmúltban voltunk Kalocsán és Hajoson, és hát csak bebizonyosodott, hogy nem véletlen, hogy szeretnék ehhez a csapathoz tartozni. Zsinka János fantasztikus, hogy olyan programokat tud csinálni, ahol azt gondolom, hogy korosztálytól függetlenül nagyon jól tudjuk magunkat érezni. Én például most nagyon sok régi munkatársammal találkoztam itt ezen a rendezvényen, aztán új kapcsolatok születtek, ami nekem nagyon fontos. Zsinka János, a baráti körvezetője, mindig azon munkálkodik, hogy a csoport tagjainak élménydús programokat szervezzen, mint ez a mostani murgai majális is. Ide jövünk ünnepelni, ide jövünk kikapcsolódni, ide jövünk szórakozni, ide jövünk emlékezni, sőt, volt olyan időszak, amikor ide jöttem dolgozni Schmidt Árpád barátommal a murgai első és második világháborús emlékművet felajánlásba. Felújítottuk, letisztítottuk az emlékművet, és úgy, ahogyan kell, aranya betűket kifestettük, ezzel a gesztusunk, ezzel a munkánkkal megköszöntük a Murga község polgárainak azt a szeretetet, amelyet minket itt a Murgán fogadnak. A tolnai nyugdíjas társaságból 64-en vettek részt a majálison, hogy a Murgán élő lakosokkal együtt egy igazán tartalmas és jókedvű napot töltsenek el.
Az időjárás is kedvezett az ünneplő társaságnak, így egészen késő délutánig élvezhették a programok sokaságát.